nagyon megkönnyítik a napjainkba beszerezhető gépek. Régebb semmi ilyet nem használtak, bárdot, fejszét, vésőt. Ez nem azt jelenti, hogy nekünk sem szabad használni. Itt van ez a szép nagy körfűrész. Ennek az a tulajdonsága, hogy 10 cm mélyet be tud vágni. Amikor megkapom a hasább fát, ezzel tudom a 20x20-as könnyen össze tudom hegyezni, a két oldalról szembevágok. Utána a fűrészelt felületet ezzel az ácsgyaluval szoktam legyalulni, mert ez könnyebb mozgatni, mint egy nagy fát a gyalu, meg sokkal könnyebb beszerezni egy ilyet, mint egy nagy egyengető gyalu. Amikor be van rajzolva, akkor a keresztvágásokat egy ilyen sűrűfogú, elég nagy fordulatú, sűrűn élezem ezt, hogy mindig szép felületet vágjon és ne égessen. Kis körfűrésszel vágom, ennek ugye állítható az asztal, a vágási mélység, és ezzel vágom be a keresztvágásokat, ezt régen kézi fűrésszel vágták. Vannak olyan vágások, amik nem mennek teljesen keresztül, ezt ezzel az orrfűrésszel vágjuk be. Nagyon sok kézi fűrészeléstől megkímél. Ez a rezgő csiszoló nagyon jó arra, amikor kiékeltük, kijavítottuk a repedéseket, esetleg folyékony fával kikentük, és akkor a nagy egyenes felületek csiszolására tökéletes. Akkor ez a delta csiszoló arra jó, amikor ilyen mintáknak esetleg itt van repedés, itt kell kikenni, ezzel közel lehet férni. Ha íves felületet kell, tulipán gömböt utána csiszolni, ez a kézi gyors csiszoló, és ezzel át is vettük a teljes elektromos kisgép igényünket. Ha előkészítettük a kopjafát, meg van gyalulva, meg van hegyezve, akkor jön a rajzolás, tervezés. A tervezéshez kell egy talpas 45 fok, elég nagy méretű, hogy érje átlúba a kopjafánkat. Egy állítható, ezt sáskalábnak is mondják, egy állítható szögrajzoló. Egy rendes vinkli derékszög. Itt nagyon vékony, egyenes vonalazók. Azért fontos, hogy vékony legyen, mert sokkal fontosabban lehet vonalat húzni. Egy körző, ugye gömböt szerkeztünk, forgót, napot nagyon kell, és egy jól meghegyezett ácsceruza. Faragáshoz nagyon praktikus szerszám, ez a beütő. A lényeg az, hogy nagyon vékony, nem hasítja el a fát. Szükséges egy kellően hosszú, kellően vékony, jól vágó, széles lapos vésű, ami legalább 11 cm a nyíltől. Ezt a vésűt olyankor használom, ez nagyon vastag, erős acélból van, ha a fában csomó kerül kifaragásra, mert a vékonyabb vésők eltörnek. Ez bírja a csomókat is, tehát erre külön rendszeresítettem egy vésőt.
Ezzel a kis rövidvésővel a mintákat szedem ki, jobban érzem, jobban tudom a szöget. Sokat használom ezt az aligíves, széles vésőt, például egy gömb, tulipán nagyolásához, kifaragásához nagyon sokat segít. Ez a 90 fokos széles véső, a gallérok díszítéseinél, levelek, szirmok kiszedésénél nagyon jó. Ez egy kis 45 fokos ékvéső, ez a szövegbeleírásoknál, különböző vonalak faragásánál szükséges. Ez egy kisebb, aligíves, 3 centis, ez is nagyon jó véső, ez is a gömbnél, tulipánnál kap szerepet. És akkor fontos még egy 70-80 dekagrammos gyertyánbunkó, amivel ütjük ezeket a legidőtállóbb faanyag, amit nálunk hozzáférhető, beszerezhető, a kocsánytalan tőgy. Minél szárazabb fával dolgozzunk, tehát légszáraz fa, milyen 15%-os nedvességtartalmat, átlag 15%-os nedvességtartalmat feltételez. Ehhez évekkel előtte ki kell vágni a fát, és szakszerűen, szellős, levegős helyen tárolni, hézaglécekkel egymástól legalább 1-2 centi távolságra. Ez alatt megszárad és repedések keletkeznek rajta, amit majd faragás után megfelelő technikákkal, égkel kitöltve vagy folyékony fával eltüntetünk. Nagyon jót teszünk akkor, ha tárolás előtt a fák bütűjét olvasztott viasszal vagy diszperziós faragasztóval bekenjük. Akkor megtervezünk egy kopjafát, amelyik férfi kopjafa lesz, a csúcsdísze egy gömb, és ehhez megkeressük a fa közepét, rajzolunk egy kört. Itt van egy csúnya csomó, amit már is kiejtek, hogy ne essen bele a mintába. Akkor ezzel az állítható sáskalábbal megpróbálom beállítani úgy, hogy bármelyik irányból rajzolok, van egy milliméter, pontosabban egy perc, visszaadjunk a gömbbel, következik egy tulipán minta, ugye, ami női szimbólum. Meghúzzuk a... Tehát a tulipán ugye egy kicsit magasabb, mint amilyen széles. Amikor meghúztuk egyik irányba, rögtön ellenőrizzük, hogy mivel ez nem egy párhuzamos szakasz, hegyesedik, mindig szembe lehet. A tulipán után mindenképpen kell egy pihenő. A legfelső pihenő magassága a legnagyobb. Ezáltal, ugye a pihenők magassága, hogy csökken, azáltal is optikailag azt a hatást keltem, mintha magasodna, mintha hosszabb lenne a kopjafa a valódinál. Tehát ide egy ilyen 5-6 centis, ezt tányérnak is mondják, pihenő vagy tányér. Minden egyes vonalat leellenőrzök rögtön szembe is. A pihenőnek a felső része nagyobb, mint az alsó. A mintákat is egy picit nyújtjuk,
Ami azt jelenti, hogy itt lenne a minta közepe, ami 12,5 centi, és ha egy picit megnyújtjuk, az 13,3 jön ki. Én ezt úgy szoktam, hogy a talpas 45 fokkal rajzolok egy átlót, és azt majd körbe viszem így. Kopjafákon legsűrűbben használt motívum, egyik motívum a székelykereszt. Ennek a jelentése székelységére, magyarságára büszke. Itt akkor most rajzolunk 1-1 centit az átlóvonaltól. Ha elég ügyesek vagyunk, akkor nem muszáj. Ha jó a szemmértékünk, elég egy helyen. Kezdőknek ajánlom 2 helyen felmérni. Ha jól dolgoztunk, középen közel négyzet alakzatot kapunk. Húzzunk még egy 1 centis párhuzamosat az eddig megrajzoltakhoz viszonyítva. Ez azért kell, hogy a bevágásnál, kiszedésnél majd látni fogjuk, hogy ezt a vonalat kell kövessük. Aki bizonytalankodik, mérje ki az 1-1 centit. A székelykereszt felrajzolása ennyi. Utána újra pihenő jön. Most már egy picit kisebb lesz a tányér felső része és alul is, tehát csökkentjük a pihenőt. Következő minta az egy 8-ágú csillag, ami családszeretőt, családcentrikust, családjának élő embert jelent. Hasonlít egy picit a székelykeresztre. Itt a szimmetria tengelyt próbáljuk most felhúzni, tehát ez közép, akkor meg tudom ezt húzni. Akkor még meghúzzuk ezt a vonalat. És akkor most minden vonal mellé 8 mm-re párhuzamost húzunk. Az átlókra is, hossz irányba is, meg kereszt irányba is. És még ez az átló maradt. És így néz ki a 8-ágú csillag. Következő pihenő picit megint alacsonyabb lesz minden méretében. És most jön a legdíszesebb motívum, ami a darázsfészek. Ez nap vagy csillag. Itt már kezd párhuzamos lenni a kopjafa, tehát itt ellenőrzöm, nem is húzom meg. Állítanom kell a szögmérőn elég gazdagon, tehát
most megpróbáljuk. És jól dolgoztam. És a szimmetria tengelyt itt is meghúzzuk. Itt már csak annyi a feladat, hogy az átlókat összekötjük. A legfontosabb dolog ilyen összekötésű kopjafa rajzolásnál, hogy amikor körbe rajzolom, a következő 3 oldalt is megrajzolom, akkor ugyanide érkezzek vissza, ahonnan elindultam. Megtervezve felrajzol a szimbólumok, a gömb, ez férfi szimbólum, ha ebbe végződik a kopjafa. Teljes életet, lelki gazdagságot jelent, de még sok jelentése van. Utána jön a tulipán, ez mindenképpen női szimbólum, ha ez lenne csúcson, akkor női fejfáról beszélnünk, így feleségre, lánygyerekre utaló szimbólum. Utána jön a pihenő, ugye a legfelső, a leghosszabb, lefele keskenyedik. Utána a székelykereszt, ez székelységére, magyarságára büszke, tett is érte, ezt elég sűrűn használják, aki kopjafát rendel, annak ez egy fontos szimbólum. Pihenő, utána jön a nyúlcágú csillag, ez a család szentsége, a család fontos, a család szeretete, ez a szimbólum ezt jelenti. Pihenő, utána jön a darázsfészek, ez nap, csillag, vitéz, ez a legdíszesebb motivumunk, nem nagyon régi keletű, nem ősi motivum, de egyre elterjedtebb és tényleg ez a legszebb. A kopjafa akkor van szépen kifaragva, ha az élek, azok élek, teljesen élesek, ami sík, az pedig annyira sima, mintha gyalulva lenne, ez úgy van kifaragva, és nem csiszol, ne látszódjon rajta csiszolási nyom. Az átmenő keresztvágásokat ezzel a sűrűfogú körfűrésszel vágjuk be. A vorfűrésszel pedig ezeket a ezeket a vágásokat tudjuk megejteni. Ha körbe van fűrészelve mind a 4 oldala, szépen összetalálkoztunk, ezek a bevágások is megvannak, akkor kezdődik ezeknek a szögfelezőknek a beütése, ami megkönnyíti a minta kiszedését, kivésését, és erre a célra tökéletes ez a nagyon vékony, két oldalról összeélezett beütőkés. Ez azért kell ilyen vékony legyen, mert nem repeszti a fát, nem hasítja. Szögfelező is, mindig a szögfelező közepénél ott lemegyünk legalább 8 mm mélyen. Nem csak annál a mintánál, mindenhol, ahol ilyen ék alakba kiszedés történik, ezzel ütjük be.
Először a pihenőket faragjuk ki. Akkor szép a faragás, ha olyan, mintha gyalulva lenne, és mintha egy ilyen széles véssővel lenne kiütve, az ujjam, ha elhúzom, nem akad sehol. Ha a pihenőket kifaragtuk, akkor kezdhetjük a mintákat. A székely keresztnél nagyon fontos, hogy innen induljak, mert nem szakad be. Ha innen indulok, megmutatom, az milyen. Itt errefele beszakad a fa. Tehát nagyon fontos a sorrendiség. Az egész faragás egyébként arról szól, hogy a szál irány felismerése és az élezés megtanulása. Annak a felületnek szépnek, élesnek kell lenni. Ha jobbkezesek vagyunk, egyszer kifaragjuk az összes motívum, minden motívumnak azt a részét, amit jobbról kell, és utána a kopjafát átfordítjuk. Itt is az alja legyen éles, a teteje legyen éles. Szálirányba faragunk át, meg se próbáljuk így ütni, mert a felület sem lesz jó, meg be is szakad. Ez a darázsfészek, hát az egyik legbonyolultabb minta. Azt mondanám, hogy kis odafigyeléssel nagyon élvezetes, nagyon szépen lehet faragni. Kezdeteknél okozhat meglepetést. Itt is szálirány, mindig így ütjük, a szál a növés iránynak megfelelően, véletlenül sem ütjük keresztbe. Törekedjünk arra, hogy a felrajzolt vonalat vágjuk ketté.
akkor sokat nem tévedhetünk, ha jól volt felrajzolva. Ez az egyetlen eset, amikor úgy indulunk el, hogy keresztbe faragunk egy picit, de itt is ráfordulok, és úgy érkezek meg, hogy hosszába leszek a faszál irányával. Tiszta legyen, éles legyen, sima legyen. Ha itt nem lenne beütve, ezek a szögfelezők nem lennének beütve, akkor ez is kiszakadna, ezt sem tudnunk faragni szépen. A beütött vonallal párhuzamosan érkezek meg a véső élével. Tehát a véső éle párhuzamosan ide érkezik meg. Na itt nagyon fontos, itt teljesen hosszába faragunk, de lehet, hogy a fa nővése ennek most olyan, hogy pont jó. De ha fordítva lenne a nővése, akkor át kellene menni a túlsó oldalra, és onnan ütni ahhoz, hogy szép legyen a felület, ne hasadjon be. Ha ilyen geometrikus mintákat faragunk, akkor jót tesz, ha miután kiszedtük a ferdevágásokat, akkor, hogy határozott vonal látszódjon, a végén merőlegesen vésővel beütünk. Nem tudom bemutatni az összes mintafaragását, de a Faragjunk Együtt kopjafát könyvbe nagyon gazdag információkhoz lehet jutni a témával kapcsolatban. Fentről nézve egy fél darázsfészek kész van. Elkészült a faragás, készen van a kopjafa, átnézzük, hogy hol vannak repedések, és az ilyen kisebb repedéseket, aminek a szélessége 3 mm-nél kisebb, ki tudjuk kenni egy ilyen fatapasszal. Ez bevált, ez a folyékony fa. Arra vigyázzunk, ha ilyet vásárolunk, hogy a tölgy színű, az sötét a tölgyfához, a bükkfa színű, az pont megfelel. Jól belepréseljük a résekbe, egyszer keresztbe mindkét irányba. Itt nagyon gondosan kenjük, ne maradjon sok plusz, mert kicsiszolni annál nehezebb, és ne kelljen fölöslegesen csiszolni. Ha megszáradt a felület, akkor én nagyon szeretem ezt a rezgőcsiszolót.
hozza a nagy rezgőcsiszolóval, ilyen delta csiszolóval. Különböző finomságú csiszoló tömbök, ezekkel mindig szálirányba a sík felületeket egy kicsit, az éleket nem bántjuk. Ha valahol ceruzanyom maradt, vagy a csiszolás után és az olajozás előtt mindig portalanítunk, de mindenféle felületkezelés előtt, nem csak olajozás, bármivel felületkezeljük. Nem maradhat el, hogy pormentes legyen a felület. Láttam már nagyon sokféle felületkezelő anyaggal felületkezelt kopjafát. Csónaklak, nitrólak, mindenféle lazurok, végtelen a megoldás. Lenolajkence, Székelyföldön azt nagyon sokat használták. Nemrég akadtam rá egy ilyen auló kemény olajra, kerti bútor olajnak is hívják. Ennek van alapozó és fedő rétege. A kettőt fele-fele arányba összekeverem, és égetett umbrával színezem, amitől ilyen komoly tölgyszínt nyerek. Egész a dióig be lehet sötétíteni. Minél sötétebb a fa, minél sötétebb a pigmentáció, annál jobban véd a nap UV-sugárzása ellen. Itt van a kikavart olaj, és a portalanított felületre szépen szálirányba, hosszára, puha ecsekmozdulatokkal, hogy fedje be a teljes felületet, belekenjük. A videón nem érződik, de olyan kellemes narancs illata van, mert ennek az anyagnak az oldószere a narancs magolaj. A kopjafánál nagyon vigyázok, hogy ahol faragtuk, ahol stócban, bütűben elvágtuk itt a szálakat, ott jól kenjük be, ott szív a legtöbbet, és ott kezdődik a korhadás a leghamarabb. Tehát ez a felület kevésbé érzékeny, de ez itt, ahol bevágtuk, faragtuk, itt többször át kell kenni. Bekenés után 10-15 perccel puha, természetes gyapotból készült anyaggal finoman áttöröljük, a fölösleget leszedjük, és még kétszer ugyanezt megismételjük, hogy teljes védelmet biztosítsunk a fának, és amikor egy év múlva illik újra kenni, akkor még semmilyen sérülés, károsodás nem szokott jelentkezni. Én utána 2 évenként szoktam újra kenni. Így néz ki egy kopjafa, amikor ki van faragva, felállításra kész. Ezeket a horgonyzott fehér csavarokat még felállítás után ezekkel együtt átkenjük, hogy ez ne legyen ilyen fehér. És a farészt is felállítás után még egyszer átkenjük, mert óhatatlanul a szállítás folyamán, felállításkor keletkezhetnek rajta olyan sérülések, amiket el kell tüntetni. A kopjafákat egyre sűrűbben használják, nem csak a temetőkben, ugye reformátusok vezették be, de az utóbbi 50 évben már katolikus szimbólumok is beépítése, befaragásra kerültek, és a Farkasréti temetőben nagyon-nagyon sok, 20 darab kopjafa volt ezelőtt 30 évvel, most van valami 600. Nagyon sokat használják a nemzeti ünnepek alkalmával, 56-48 Trianon, nagy emberekre megemlékezve, és nem csak Székelyföldön, ahol tényleg nagyon sok van, az egész Kárpát-medence, sőt most már Ausztráliában, Amerikában is látunk kopjafákat.